Sziasztok! Ez itt újra a Bogi Mese. Tudjátok, hogy mik ezek, amiket kirakok ide a körforgalom közepére? Ezek bóják, bizony, nagyon ügyesek vagytok. Mégpedig narancssárga bóják. Tudjátok, hol használnak narancssárga bójákat, hogy minél feltűnőbb legyen? Például útfelújításoknál. És mi kell még a bójákon kívül egy jó útfelújításhoz? Munkagépek! Ismerkedjünk meg ma a mini munkagépekkel. Kezdjük is az elsővel. Nézzétek csak, milyen picurka, éppen hogy nagyobb, mint a bójánk. De nézzük meg közelebbről, ugyanis azért, mert pici, még nagyon hasznos. Nézzétek csak, mekkora helyre tudunk pakolni rajta. Hatalmas platója van, ami billencses. Ez azt jelenti, hogy így fel tudja emelni. Ez nagyon megkönnyíti a munkát, hiszen amikor például sóderrel vagy kővel van tele a plató, azt nem kell például lelapátolni, hanem a bácsi, aki itt ül bent, ugyanis ez itt a sofőr helye, egyszerűen csak megbillenti a platót, innen ered a neve, hogy billencses, és minden, ami a platón van, szépen lecsúszik. Ezt képzeljétek el, úgy is szokták csinálni, hogy halad az úton, megbillenti, de nem teljesen, hanem csak egy kicsit, és ahogy halad, szép egyenletesen tudja leszórni a rakományát. Nagyon jó kis járgány. Nézzük, milyen mini munkagépünk van még. Meg is érkezett a következő, mégpedig egy kampós kocsi. De nem ám akármilyen, 2 kampója is van, sőt, hátul van egy trélere is, vagyis ezen a pallon fel tudnak szállni, így akár trélerként is tud funkcionálni. Egyszerűen csak elfordítja a kampókat a megfelelő irányba, így egyszerre akár 2 oldalra is tud segíteni. Utána pedig fel is tudja húzni a rámpán keresztül a platójára. Ott ül bent a sofőrbácsi és az utasai. Ebben a haszongépjárműben ugyanis utazhatnak utasok is. Nagyon jó kis kampója van. Nézzük, van-e még mini munkagépünk? Van bizony, mégpedig egy hatalmas markolókanállal ellátott munkagép. Nézzük meg közelebbről. Látjátok, itt van a markolókanala. Ő is nagyon szuperül fel tudja emelni egészen a magasba a markolókanalát, így könnyedén tud közlekedni. Valamint, ha magas helyre kell lepakolni például köveket, vagy homokot, esetleg sódert, azt a munkagépünk egyszerűen menet közben, ahogy leteszi a lapátot, csak fölszedi, utána fölemeli a kanalat, elmegy egy másik helyre, ahol szükség van az építőanyagra, és a magasból egyszerűen csak leengedi a kanalat, így lefordítja, és szépen kiszórja, ami a kanalában van. Itt a lépcső, ahol föl tudunk menni a sofőr helyére. Ott az ülés és a kormány onnan irányítja ezt a fantasztikus szerkezetet. Látjátok, még villogója is van. A legtöbb munkagépnek van villogója, ugyanis megkülönböztető jelzésnek hívják. Ez azt jelenti, hogy ha ilyen fényt látunk villogni, őket el kell engednünk. Nagyon jó kis járgány ő is. Nézzük, mi a következő munkagép. Meg is érkezett. Ő is, mint az előzőek, sárga színűek, kivéve a kampós autót, akinek csak az üvegei, vagyis az ablakai, valamint a kampója és a pallója sárga.
egyébként zöld színű, mégis jelen van rajta a sárga szín, ugyanis ez megkülönböztető szín. Nézzük csak, milyen járgányunk van. Nagyon érdekes. Nézzétek csak, ez itt forog. Ugyanis, tudjátok, mi ez? Egy darus kocsi. Nézzétek, fel tudja emelni a daruját, sőt, meg is tudja hosszabbítani, úgy, hogy kinyújtja. Ilyenkor, amikor a darut használja a sofőrbácsi, innen átszáll ebbe a fülkébe. Ez a fülke arra szolgál, amikor a daru vissza van csúsztatva a helyére, és a sofőrbácsi ezt a hatalmas darus autót mondjuk egy építkezésre vezeti, akár az autópályán. Így, ilyenkor ebben a fülkében ül, hiszen az vezeti, ott tudja vezetni az egész járgányt. Ez a fülke viszont arra való, hogy a darut tudja kezelni. Amikor a sofőrbácsi megállítja a darus autót, úgy szoktuk mondani, hogy letalpalja. Ez azt jelenti, hogy ezeket a talpakat leengedi, amíg teljesen kitámasztják az autónkat, vagy járgányunkat, így nem tud elbillenni. Utána a sofőrbácsi beszáll ebbe a fülkébe, és már tudja is irányítani a darut. Így el tud vele forogni, és akár épület elemeket is el tud egyik helyről a másikra rakni. Például itt fölemel valamit, megemeli, átfordul, és a másik oldalon leteszi. Nagyon szuper, ugye? Nézzük, hogy milyen járgány jön még. Egy újabb markolókanalas járgány. Wow, milyen jól néz ki, és ő is sárga. Ő egy régebbi típusú, nem olyan új, mint az előző markolókanalas járgányunk. Viszont neki is van kanala, és ő is tudja emelni és letenni, valamint ugyanolyan szuperül tud tolni maga előtt dolgokat, vagy akár elsimítani az utat. Nagyon jó kis járgány. Ott van bent az ülés, ott pedig a kormány. Itt van a fülkeajtó és a lépcsők, ahol be tudunk szállni. Nagyon jól néz ki. Ideál a másik markolókanalas géphez. És már érkezik is a következő járgány. Ő is sárga. Ki tudja, hogy ez milyen haszonjármű? Segítek, ez itt forog. Ez itt a kezemben egy betonkeverő. Tudtátok, hogy a nagy építkezéseken ilyenekben keverik a betont? Ebben a hatalmas tartályban összekeverik a megfelelő hozzávalókat, ami a betonhoz kell. Mivel a tartálykocsi, amíg halad, folyamatosan mozgatja a tartályt, így a beton nem tud megkötni benne, és folyékony, vagyis inkább hígnak nevezném, híg marad. Ez pedig itt a csúszdája. Itt tudja a tartályból kiengedni a sofőrbácsi ezen a csúszdán keresztül a friss betont. Így sokkal gyorsabban és könnyebben tudnak dolgozni vele az emberek, mivel ebben hatalmas adag beton tudnak keverni, nem úgy, mint például mi otthon egy betonkeverőben. Itt van a kipufogója is, látjátok milyen nagy? És nézzétek csak, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Neki is 6 kereke van. És dupla kipufogója, hiszen itt is van egy kipufogó. Nagyon szuper járgány. Egyszer szívesen beülnék egy ilyenbe. Természetesen nem vezetném, de nagyon szívesen mennék utasként vele egy kört. Mivel
Ilyen ügyesek voltatok, és rengeteg haszongépjárművet felismertetek, van egy meglepetésem. Tudjátok, mi ez? Ez egy hatalmas markoló. Látjátok, mennyivel nagyobb, mint a picurkák? És tudja mozgatni a markoló kanalát. Nagyon szuper, ugye? Odébb állunk a kis haszonjárműveinkkel, hogy a markolónk közelebb tudjon jönni. Így, látjátok, milyen hatalmas? Ott van a kormány és az ülés. Onnan irányítja a sofőrbácsi ezt a hatalmas nagy szerkezetet. Nézzük csak még egyszer, ahogy mozgatja a kanalat. Nézzétek, teljesen behúzta és lefektette. Az ilyen hatalmas, markoló kanalas gépeket így altatják este, vagyis így pihennek maguk alá húzott markoló kanállal. Így semmi baj nem történhet. Így megpróbáltunk kikapni egy kis darabot a szőnyegből, viszont a szőnyeg egyelőre erősebb, mint a mi játékmarkolónk, viszont még így is nagyon jó móka. Hopp, és meg is állt a markolókanál. Nagyon szuper járgány ő is. Szívem szerint akár estig is eljátszanék vele, sajnos viszont ennyie sok ideig titeket sem tarthatlak föl. De azért egyszer még megemeljük a kanalat. Elkaptuk a daruskocsit! Ez szuper volt! Most viszont lepihentetjük a markolónkat, akár csak a nagyok tennék, hiszen, ahogy mondtam, ők is mindig lehajtott markoló kanállal pihentetik az haszongépjárművüket. Remélem, hogy a mini gépjárművek is nagyon tetszettek nektek. Mondhatjuk, hogy minik, hiszen nem sokkal nagyobbak, akár az ujjam, sőt, szinte kisebbek is. Viszont így is könnyen meg tudunk ismerkedni velük, főleg azzal, hogy milyen munkát is végeznek. Remélem, hogy ebből a meséből is tudtatok választani kedvencet. Szerintem mindannyiunknál egyértelműen a mozgó markoló kanalas markoló lett a legnagyobb kedvenc. Őt biztos, hogy kipróbálnánk, szerintem mindannyian igaziból is. Biztos, hogy nagyon jó móka lenne. Remélem, hogy legközelebb is velem tartotok. Addig is ne felejtsetek el feliratkozni a Bogi Mese csatornára. Itt YouTube-on. Ehhez nem kell más tennetek, mint a nevünk mellett lévő kis csengőre koppintanotok. Az kék színűre fog váltani. Ha ez megtörtént, már fel is iratkoztatok a csatornára, így ha a Bogi Mese legközelebb új mesét tölt fel, akár haszongépjárművekről, akár versenyautókról, ti garantáltan értesítést fogtok róla kapni, így akár elsőként nézhetitek meg a legújabb Bogi Mesét. Érdemes minket Facebookon is követni, ahol nem csak az összes Bogi Mesét találjátok meg, hanem rengeteg új színezővel is várunk titeket, nem csak azokkal, amiket már láthattatok eddigi színezős Bogi Mesékben, hanem vadonatúj színezők tömkelege várja a kis színezni vágyókat a Facebookon.
Remélem, hogy tetszett a mese. Legközelebb találkozunk. Addig is jó szórakozást és jó játékot nektek. Sziasztok! Sziasztok! Ez itt újra a Bogi Mese. Ma ismét egy varázsdobozos mesével érkeztünk. Van kedvetek megnézni, hogy ma milyen autókat rejthet a varázsdobozunk? Nagyon szuper! Akkor nézzük is az első járgányunkat. Az első autónk egy gyönyörű szép fekete Audi. Nézzétek csak, ott az emblémája, és a rendszámhoz oda van írva, hogy Audi Q7. Tehát ez egy Q7-es Audi terepjáró. Nagyon szép, igaz? Nézzétek csak, hogy ennek is hogy csillognak a fenijei. Nagyon szuper kis járgány. Itt vannak a hátsó lámpák, ott is egy Audi embléma, a rendszámtáblatartó és a hátsó hatalmas lökhárító. És nézzétek csak, 2 kipufogója van. Nagyon szuper! Ott pedig a Q7-es felirat. Elől pedig a hatalmas hűtőrács, a fényszórók és a lökhárító. 1, 2, 3, 4, 5 ajtaja van. Szuperül néz ki. Nézzétek csak, ott van a kormány és az ülések. Mivel ennek a járgánynak is sötétítve vannak a hátsó üvegei, látjátok? Oda nem tudunk bekukucskálni, bár egy picit talán átláthatunk rajta. Mintha ott látnám a hátsó üléseket. Nagyon jól néz ki. Ez is egy igencsak magas autó, tehát ebbe is érdekes beszállni, főleg ha valaki egy kicsit alacsonyabb. Én ültem már ilyen autóban, nagyon gyönyörű szép belülről, és általában teljesen bőrből készülnek az ülések és minden egyéb, még a műszerfalon is található bőr. Nagyon szépek kívülről és belülről is, valamint egy hatalmas csomagtartó takarja el a még nagyobb csomagtartókat. Vagyis, ha felnyitjuk a csomagtartó ajtót, hatalmas helyünk van, ahova mindenféléket tudunk benne pakolni. Nagyon szép kis autó. Nézzük a következő járgányt. Egy újabb terepjáró érkezett, mégpedig egy Jeep. Ez egy márka. A fajtája, vagyis típusa pedig itt van az oldalán, Grand Cherokee. Itt pedig látjátok, ott egy felirat, 4x4, vagyis ez a terepjáró összkerék meghajtású. És nézzétek csak, milyen érdekes a fájnie, olyan, mintha egy nagy virág lenne. 1, 2, 3, 4, vagyis 4 kereke van. És 1, 2, 3, 4, 5 ajtaja. És milyen érdekes színe van, aranyszínű a terepjárónk. És ennek is sötétítve vannak az üvegei. Itt a hátsó rendszámtáblatartó, a fényszórók és a hátsó lökhárító. Ide is rá van írva, hogy Jeep, ide pedig az, hogy V8. Ez azt akarja, hogy 8 hengeres, vagyis V8 az nagy köbcentit takar mindig. Itt van a hűtőrácsunk, az első lökhárító és a fényszórók. Nagyon szép járgány, nagyon szuperül néz ki. Nézzük, milyen van még a varázsdobozunkban. Egy újabb Audi érkezett, most egy gyönyörű szép ezüst színű. Ennek a típusnak az a neve, hogy Audi TT. Ezek villámgyors kis autók, tényleg nagyon gyorsak. Nézzétek csak, ott van az Audi embléma, a fényszórók és az első lökhárító, valamint az Audira jellemző hatalmas hűtőrács.
Ezek a kis autók mindig 3 ajtósak. Ebből az Audi TT-ből nincs több ajtós verzió, ez csak 3 ajtósban kapható. Nézzétek csak, 1, 2, 3. Ide az Audi jel mellé fel is írták, hogy TT. Itt a hátsó rendszámtáblatartó, a hátsó lökhárító és a 2 kipufogó. Nagyon szuper kis járgányok, és tényleg villámgyorsak. Nektek is tetszik? De jó, nekem is nagyon tetszik, nagyon szép kis autó. Nézzük, mit rejt még a varázsdoboz. Most egy hasonló autó érkezett. Azért mondom, hogy hasonló, mert az Audihoz hasonlóan a Volkswagent is Németországban gyártják. Látjátok, ott a Volkswagen jel. Ez a kis autó, ami a kezemben van, nem más, mint egy Volkswagen Touareg. Ez is egy terepjáró, hasonlóan az előbb megismert Audi Q7-hez. Látjátok, még a formája is hasonlít egy kicsit. Annyi a különbség, hogy a pirosnak, vagyis a Volkswagennek nem annyira gömbölyű az eleje, mint az Audinak. Nagyon szuper kis járgányok. Számoljuk meg az ajtókat. 1, 2, 3, 4, 5. Tehát 5 ajtós. Valamint 1, 2, 3, 4 kereke van. Látjátok, ennek is más a felnie, mint az előzőeknek, de ennek is nagyon szép. Itt van a hűtőrács a Volkswagen jellel, az első fényszórók, valamint a hűtőrács, és ott a rendszámtáblatartónk. Hátul pedig szintén ott a rendszámtáblatartó, a hátsó lökhárító 2 kipufogóval, valamint a hátsó lámpák. Mivel ez is inkább városjáró, hasonlóan a Q7-es Audihoz, azért mondom, hogy városjárók, mert ezek az autók nagyon drágák ahhoz, hogy például erdőben tönkretegyük őket. Viszont, mivel hatalmas autók, és valóban nagyon kényelmesek, városjárónak tökéletes autók, a hatalmas nagy, mert látjátok, milyen nagy a csomagtartó ajtó? Tényleg nagyon nagy. Ha ezt felnyitjuk, rengeteg helyünk lesz ebben is, úgy, mint az Audi Q7-esben. Sőt, nem úgy, mint a többi terepjáróhoz képest, amiknek nem csomagtartója van, hanem platója, ennek a hátsó ajtaja is lényegesen nagyobb, így rengeteg helyünk van beszállni is, sőt, elférni is sokkal több hely van benne. Ott a kormány, ott pedig az ülések. Nagyon szuper kis járgány, főleg, mert piros, nekem nagyon tetszik. Nézzük, mi van még a varázsdobozban. Ez valami pici lesz. Nézzétek csak, egy quad. Biztos, hogy láttatok már ilyen szerkezetet. Ezek a motorral ellátott kis járgányok, ugyanis ezek is üzemanyaggal működnek, általában 1 vagy 2 személyesek. Ez, ami itt van a kezemben, csak 1 személyes, mert csak 1 ülést alakítottak ki rajta. Itt vannak, hasonlóan, mint a motorokhoz, a gáz és a fékkar, ezekkel tudjuk irányítani a motort, hogy gyorsabban vagy lassabban menjen, valamint itt a kormány, ami teljesen más, mint az autókban lévő. Ezzel tudjuk irányítani a kerekeket. Itt van a motorja, ami hajtja. És itt vannak a hatalmas, nézzétek csak, jó bütykös kerekek. 1, 2, 3, 4. 4 kereke van. És nézzétek csak, itt elől milyen masszívan meg van építve. Ez azt jelenti, hogy nagyon tömör anyagból van, és nagyon erős. Ezek a járgányok, ha használni szeretnétek őket, nagyon fontos tudni róluk, hogy kötelező a bukósisak és a védőfelszerelés viselése. Bukósisak nélkül tilos vezetni őket, ugyanis nagyon könnyűek, hiszen sokkal kevesebb anyagból készülnek, mint egy autó, ellenben hatalmas motor van bennük, ami
rettentő gyorsan viszi ezeket a járgányokat, tehát nagyon kell velük vigyázni. Ezek egyébként abszolút alkalmasak például arra is, hogy erdőben versenyezzünk velük. Természetesen csak és kizárólag úgy szabad versenyezni, ahol azt nem mi döntjük el, hanem valóban versenybírók eldöntötték, hogy hol és mikor lesz a verseny. Csak és kizárólag regisztráció után szabad versenyezni. Önmagunktól sohasem szabad, ugyanis nem lesz jó vége. Viszont, ha betartjuk a verseny szabályait, biztos vagyok benne, hogy egy nagyon szuper kis verseny elé nézünk egy ilyen nagyon jó kis járgánnyal. Nézzük, mi van még a varázsdobozban. Wow, milyen szép sárga! Nagyon szuperül néz ki. Ez itt a kezemben egy Honda. Nézzétek csak, ott van a H betű a motorháztetőnél. Itt vannak az első fényszórói, a hűtőrács és a ködlámpák. Itt pedig a hátsó lámpák, a rendszámtáblatartó és a hátsó lökhárító. Elől nincs is rendszámtáblatartója, látjátok? 1, 2, 3, és csak 3 ajtós, viszont 5 üléses, látjátok? Több ülés is van benne. Így ebbe a szuper járgányba is úgy tudunk beszállni, hogyha az első ülést előre döntjük, és beszállunk a hátsó ülésre. 1, 2, 3, 4 kereke van. És látjátok, milyen szép krómozott felnie van? Teljesen más, mint amiket eddig láthattunk. Nagyon szuper kis járgány, és látjátok, ennek is egy kicsit lapos az eleje. Azért, hogy amikor nagyon gyorsan megy, nehogy megemelkedjen az autó eleje az úton, sőt, ez segíti a sofőrt az úton tartásban, hogy az autó ne csússzon át, vagy ne menjen át például a másik sávba. Nagyon szuperül néz ki, nekem ő is nagyon tetszik, főleg a színe miatt. Szeretem az ilyen szép, élénk színeket. Nézzük, milyen autónk van még. Hűha, egy újabb hatalmas terepjáró érkezett. Ez itt a kezemben, ki tudja megmondani, hogy milyen márkájú. Ez egy BMW, nagyon ügyesek vagytok, mégpedig a rendszám segít BMW X6-os. Itt vannak az első fényszórói, a tipikus BMW-re jellemző hűtőrács, ugyanúgy, mint például az Audinál, látjátok? Az Audi és a BMW mindig ugyanolyan hűtőrácsokat használ, innen is könnyen felismerjük őket. Valamint itt vannak a ködlámpák, és ez a hatalmas, látjátok tényleg mennyire nagy, első lökhárító. Itt vannak a nagy kerekei, 1, 2, 3 és 4. És látjátok, ennek is teljesen más a felnie, mint az előző autókon. Nézzük most a hátulját. Ott a BMW-jel, valamint ott van az X6-os felirat is. Sőt, ugyanúgy, mint az autó elején, a hátsó rendszámtábla tartóra is ráírták, hogy BMW X6-os. Itt van a hatalmas hátsó lökhárító, és nézzétek csak, milyen nagy kipufogói vannak. Szám szerint 2. És itt vannak a hátsó féklámpák is. Ez is nagyon érdekes, látjátok, milyen csapott az X6-os hátulja? Pont azért, hogy sokkal jobban érje a szél, ami átáramlik szépen az autó fölött, és nem hátráltatja, tehát nem veszít az erejéből. Itt van a kormány és az ülések. 1, 2, 3, 4, 5 ajtó. Nagyon szuperül néz ki, és mennyire hatalmas, nagyon tetszik. Biztos vagyok benne, hogy ebbe is nagyon kényelmesen utazhat több ember is, mondjuk 5, mivel csak 5 személyes, ezért többen nem is ülhetnek bele.
Mivel elfogytak az autóink, így a varázsdobozunkat félreraktam, hogy megint át tudjuk nézni, milyen autókkal ismerkedhettünk meg ma. Itt volt az Audi Q7-es, a Volkswagen Touareg, a Jeep Grand Cherokee, egy Audi TT, ez a Quad, ami szerintem nagyon jól néz ki, a Honda, valamint az X5-ös BMW. Remélem, hogy a mai Bogi mese is tetszett, és legközelebb is velünk tartotok. Addig is ne felejtsetek el így YouTube-on feliratkozni a Bogi Mese csatornára, amihez nem kell más tennetek, mint a nevünk mellett szereplő kis csengőre koppintanotok. Amint a csengő kékre váltott, már fel is iratkoztatok a csatornára. Ez azért jó, mert ha a Bogi Mese legközelebb új mesét tölt fel, arról ti garantáltan értesítést fogtok kapni, így akár elsőként nézhetitek meg a legújabb Bogi Mesét. Ha Facebookon is szeretnétek minket követni, ott szintén Bogi Mese néven találtok meg minket. Ott nem csak az összes eddigi videónkat találjátok meg, hanem a Bogi Mese színezős meséinek színezőit is. Így ki tudjátok otthon nyomtatni, és színezős közben, ha elindítjátok mellé a megfelelő Bogi Mese részt, olyan, mintha egy új mesét csinálnánk együtt. Valamint a www.bogimese.hu oldalra is érdemes ellátogatni, ahol még millió más színezővel és sok mesével várunk titeket. Addig is jó játékot és jó szórakozást nektek. Legközelebb találkozunk. Sziasztok!